Július 3-án várunk téged a Mátyás téri rakétjádon. Van társad, akivel rajzol? Nincs! Hát miért nem szerzel egyet? Attila Adriánó vagyok. Balog Leona. Én Tamás vagyok. Hát itt a háttérben a tájat lerajzoljuk, a Tesco-t, a játszóteret, a fákat, egy kicsit árnyékot is, hogy egy kicsit művészi legyen, kicsit groteszk, de amúgy jó lesz. Hát ilyen tájkép. Egy kocsit, szép mezőt. Tájképet. Dombot festek, napot rajzoló, házat. Hogyha megfordulnak, nem előre néznek, hanem hátra, akkor lássák, hogy mi van ott. De azt szabad szemmel is látják, de a lényeg ugyanaz. És te mit gondolsz? Amit ő. És ki a párod? Béla, Jerry és a Piri. A kereszt azért van, hogy imádkozik a Jézushoz, meg minden, azért van a nyaklánc rajta, és ezt azért rajzoltam, hogy mindenki boldog legyen, és ne legyen veszekedés. Megütheted az arcom, de én akkor is oda tartom, azt mutatok, nem érdekel ki nézi. De csak azt hallgasson engem, aki tényleg érzi. Nem vagyok deppó, köpök a világra, szarok a pénzre és a kétszínű pinákra. A gyűlölet a világon a legerősebb méreg. Kirág, mint legbelülő, a legkeményebb féreg, és a legpuhább szíveken van a legkeményebb kéreg.